Sziasztok! Ebben a videóban elkészítjük nektek a testvérteget, ami egy olyan videó, amiben én bemutatom nektek a húgomat, ezt itt. Összesen három testvérem van, egy öcsém és két húgom. Az egyik húgom sokkal kisebb, még teljesen baba is, beszélni sem tud, úgyhogy vele nem tudtam volna videót csinálni. És az öcsém pedig szerintem nem is akart volna, vagy hát nem tudom, hogy ő az ilyenben mennyire lett volna benne, úgyhogy a húgommal készítettem el. És ezáltal egy kicsit jobban megismerhetitek őt is, illetve a kapcsolatunkat. A kérdéseket amúgy egy honlapról szedtük, ahol le van írva, hogy mik a testvértegnek a kérdései, de párat átírtunk és párat pedig kihúztunk, tehát most a legérdekesebbek vannak közöttük. Az első kérdés, hogy ő a teljes vér szerinti testvérem, vagy féltestvérem, vagy mostan a testvéreme, és a válasz az, hogy teljes mértékben testvérek vagyunk. A második kérdés, hogy hány évesek vagyunk? Én 14 éves vagyok. Én pedig 16. Szóval két év van köztünk. A harmadik kérdés, hogy milyen volt a kapcsolatunk kiskorunkban. Nekünk nagyon jó volt a kapcsolatunk, mivel csak két év van közöttünk, és ezért olyan volt, mintha ikrek lennénk. Igen. Volt-e, hogy összekevertek titeket? Hát a válasz igen. Alsóban egy iskolába jártunk, és voltak olyan tanárok, akik azt hitték, hogy én Eszti vagyok, szóval mentem az utcán, és jött szembe a tanár, és köszönt nekem, hogy szia Eszter, én meg így, hát jó napot, de nem Eszter vagyok, szóval. Voltak ilyenek, hogy a tanárok, de amúgy nagyon mások nem követtek össze minket, ugye? Nem. A következő kérdés, hogy mi zavar a másikban? Hát engem az zavar, hogy mindig ellopja a ruháimat. Tehát minden nap bejön is. Vagy hogyha nem is minden nap, de minden második nap bejön, és kiválasztja az én ruhatáramból, hogy ő mit fog felvenni. De szerintem ez kölcsönös, nem? De. Azt ő is utálja bennem, mert én is mindig ezt csinálom. És illetve az, hogyha utána az. Mostanában már nem, de régen mindig az volt, hogy ezt utánzott engem. És az idegesített. Engem az zavar, hogy sokszor nem tudja elviselni, hogyha nem neki van igaza. És hát igen az, hogy ő is elveszi a ruháimat sokszor. Veszekedtetek-e már valaha? Természetesen veszekedtünk. Testvérek vagyunk. A következő, hogy mi a legjobb dolog a másikban? Szerintem az a legjobb dolog, hogy Eszti nagyon segítőkész. Mindig, hogyha bármilyen szükségem van, akkor megkérem, és legtöbbször segít. Illetve, hát nem tudom, az azért elég pozitív dolog, hogy tényleg csak két év van köztünk, és főleg mostanában már az ilyen családi eseményeken, vagy bármi olyan, mint hogyha mondjuk egy barátnőm lenne ott, egy családi nyaralásoknál, mivel pont ez, hogy most már egyre több dolgot tudunk együtt csinálni. Hát szerintem is igazából kb. Ugyanezek a legjobb dolgok. Szóval, hogy vicces, meg hogy segít, hogyha kell valami, meg úgy jó a kapcsolatunk. Kedvenc belsős poénunk. Hát együtt voltunk Németországban még kb. Két éve, és ott a McDonald's-ban lehetett kapni ilyen bubble tea-t, aminek az a lényege, hogy egy olyan szörp, aminek az alján ilyen kis golyócskák vannak. Mindegy, oda mentünk a pulthoz, hogy szeretnénk ilyen bubble tea-t, persze németül mondtuk, bár szerintem azért jól mondtuk, mindegy. És akkor erre a nő elénk rak egy ilyen forró vizet, meg egy filtert. És akkor nézzük, hogy ez most mi, és akkor hát ez green tea. És ott néztük, hogy nem ezt kértük, és utána hazaúton a buszon végig azon röhögtünk, hogy így előadtuk, hogy elnézést, szeretnék egy bubble tea-t. Green tea-t? Nem bubble tea-t, akkor egy green tea-t. És így nem tudom, hogy hogyan értette félre, de ez nagyon vicces volt. A kedvenc közös emlékünk, amikor kimentünk nyáron, azt hiszem kétszer is volt, hogy Németországba, és külön családnál voltunk, viszont nagyon közel voltunk egymáshoz, és sokszor találkoztunk, és az jó volt. Kinek tart tovább elkészülni reggelente? Szerintem neked. Szerintem is nekem amúgy. Jó. Az utolsó kérdés pedig, hogy mi a közös belső tulajdonságunk? Hát szerintem az, hogy mind a ketten elég rendesen vissza tudunk feleselni a szüleinknek, hogy mindig nekünk legyen igazunk. Ennyi lett volna ez a testvérteg videó, ezáltal megismertitek ezt itt, aki amúgy már pár videónkban szerepelt, nem? Vagy melyikben? A körösben. A Halloween-ban. Ő a lány, akit fölhív Szamara. Úgyhogy, hogyha érdekel ez a videó, akkor megtaláljátok a leírásban. És ezen kívül ezt itt sokat szokott segíteni a fotók elkészítésében, vagy videók felvételében, hogyha egyedül vagyok Panni nélkül. Szóval ezért köszönet neki. Ezen kívül a blogunknak és az Instagramunknak a linkjét megtaláljátok a leírásban. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!